Nagy tisztelettel köszöntöm Önöket, jó reggelt kívánok! Október 28-án, vasárnap reggel 7 órakor, és mint azt most már láthatják, élő egyenes adásban találkozunk a pécsiekkel, eltérően a tegnapi Dunántúlnaplóban megjelentektől. Ugyanis történt, hogy a Magyar Műsorszóló vállalattal felvettük a kapcsolatot, és voltak olyan kedvesek, hogy megengedték, hogy a Misina-tetői adóállomás haljából, földszintjéről jelentkezzen ma reggel ez a televíziós műsor, lévén az ügy fontossága, amely hát most ebben a pillanatban is zajlik még az országban, így ebben a városban, Pécsett is. A nézőinket arra biztatom, miután majd később megismerkednek vendégeinkkel is, hogy telefonáljanak nekünk, kérdezzenek a vendégektől, tőlünk is, és ha véleményük van, azt is mondják el a következő számon, Andrea már is mondja Önöknek. Jó reggelt kívánok! A 12777-es telefonszámon várjuk hívásaikat, tehát 12777. És bár tudjuk, hogy e pillanatban ennél fontosabb hírrel nem szolgálhatunk, azért mégis más vonatkozású pécsi eseményekről is informáljuk Önöket. Itt például táncházba invitáljuk majd Önöket Vivia kiállításra. Szólunk a LEGO kiállításról, LEGO bemutatóról, és persze a tél közeletét előrejelezve a jégpályanyításról is, de vendégeket is hív. Igen, mielőtt a vendégeket bemutatom, én arra kérem a kollégát itt a vállalatnál, itt lesz egyébként mozgás, ezért szíves elnézést kérjük, hiszen a üzemvitel annak menni kell. Itt a kollégák járnak majd esetleg néha a képernyőn keresztül, ezért elnézést kérünk. És megkérem a kollégát ott az operatőrünk mögött, Nagy Tibor mögött, hogy ezt a bizonyos zörgő berendezést legyen szíves lekapcsolni, ha lehet. Nem lehet. Nem lehet, bár azt az ígéretet kaptuk, nem tudom, hogy a hangminőség milyen majd a technikus, illetve rendben van a hang, köszönöm szépen, már is kaptuk, egy emelettel följebbről érkezett a hang. Tehát a vendégek. Sorban mellettem dr. Rekettye Gábor közgazdász, docens az Állami Jomszomis Tudományi Egyetem közgazdasági karán. Dr. Cserkó Ferenc, a most hosszú lesz a bemutatás, a Magyar Tudományos Akadémia Regionális Kutatások Központjának ügyvezető igazgatója, aki ebben a beszélgetésben mint társadalomkutató és mint alkotmányjogász is részt vesz. Piti Zoltán megyei, volt megyei tanácselnök, a pénteken megalakult rendkívüli válságstáb vezetője. Dr. Lusztik Péter ezredes, a Baranya megyei rendőrfőkapitányság vezetője, a válságstáb tagja, és végül de nem utolsó sorban Pánit Zoltán, a pécsi taxisok képviselője képviseletében, tehát őt bízták meg azzal, hogy a mai műsorban itt elmondja a véleményét. Kedves nézőink, rátérve a részletekre, egy csütörtöki magyar hírlapban megjelent hírt szeretnék Önöknek felolvasni. Szó szerint idézem, tehát nagyon fontos a dátum, október 25 csütörtök, ami azt jelenti, hogy a hír szerdán kellett, hogy eljusson a laphoz. Így szól, a kormány már értesítette az ÁKOR vezetőit, műszakilag készüljenek fel a közeljövőben végrehajtandó benzináremelésre. Bár az előzetes tájékoztatás szerint a minisztertanács mai ülésének napirendjén már mint csütörtökön nem szerepel ez a téma, az ÁKOR vezetőit délutánra mégis tájékoztatóra hívták, hogy közöljék az áremelés részleteit. Úgy gondolom, ehhez nem kell különösebb kommentárt fűznöm. Elegendő volt ahhoz, hogy a következő képeket, amelyeket látni fognak, rögzíteni tudjuk Pécs belvárosában. Kérem a kollégákat, mutassák meg, tehát csütörtökön délután 2 óra, 3 óra környékén készült a következő riport. A benzint nem kell engem fényképezni. Tehát maga sem ért egyet ezzel a benzináremeléssel? Nem értek egyet, egyáltalán nem értek. Mennyit tetszett mostan kolni? 40 litert. Mennyit fizetett érte? 1020, nem tudom, 9-et vagy meg. De hát volt miből fizetni? Persze, hogy volt. Legközelebb lesz? Nem, legközelebb már nem lesz pénzem erre. Pedig értékületes a lábam, és nekem kell a kocsi. Disznóság. Egy picit, ha kihajolnak, megköszönném, hiszen van időnk. Nem tudom, mióta várakozik. Több, mint egy órája. Hány liter benzinért? Én nem betankolni akarok, egyszerűen kevés a benzinem. Tehát én nem... Még kell várni most a sort? Kénytelen vagyok. Mit szól az intézkedéshez? Nem tudok, konkrétan nem tudtam róla. Tényleg csak tankolni álltam be, de szégyengyalázat. Nem tudom máshogy definiálni. És ez a kormány úgy, hogy megírt a bukás, és elzavarják őket, amerre lehet. Nem tudok erre mást mondani. Hadd kérdezzem meg, mennyit keres? 14 ezer forint a bruttó fizetésem. Családot eltart ebből? Elvált vagyok, lakást tartok fent. Soroljam tovább. És forrébe diktum, még néha autózni szeretnék. Félek attól, hogy keveset fog? Valószínű. Mit gondol, milyen hatása lesz ennek az autópiacon? Az autópiacon valószínű. Aki nem tudja fenntartani az autóját, kénytelen lesz megszabadulni tőle.
Ez viszont egyértelműen aszociális intézkedés, mert az, aki idáig a szerencsétlen kis fizetésből valami rossz autót összeszedett magának, kényteresztettől a minimális úgynevezett luxustól megszabadulni. Én 50-60 forintot hallottam tegnap este, meghökkentem én is, mert most ezzel elég nagy pánikot keltettek. Látom, hogy ön is türelmetlen, mert itt dudál. Mindenki ideges ma? Természetesen. De miért? Csupán azért, mert nekem mennem kell a kocsival. Hát nem tetszik, hogy itt állnak ön előtt, hát nem tud előrébb menni. Az a baj, hogy soron kívül is beengedik őket. Aha. A benzinkutas semmit nem csinál azért, hogy soron kívül nem menjen be senki. Csupán erről van szó. Meg arról van szó, hogy tisztességesen átvágták a népet megint. Ezekben a napokban nem irigylem önöket. Azt elhiszem. Reggeltől estig? Este 10-ig. Reggel 6-tól este 10-ig. Fél 6-tól. Milyenek az autósok? Türelmesek, türelmetlenek? Idegesek. Nem kapnak benzint, attól félnek. Nagyon drága lesz. Türelmetlenek és drasztikusak. Magának le kell állítani a Trabantot? Biztos, hogy a 7000 nyugdíjam, most egy nyugdíj, egy hét múlva. Körülbelül 7000 lesz a nyugdíjam. El tudom mizet megtenni? A lakbért, villanyszámát, gáz, nem tudom, meg kell gondolni, mit fizetek majd ki. Egy életmunkája ez a Trabant. Életmunkája. És nem tud vele menni? Hát valószínűleg biztos, hogy nem. Ebből a pénzből öröm, ha a lakbért kitom, fizetni, meg a gáz, meg a villany. Szerintem ez már tarthatatlan, amit folyik ebbe az országba, szerintem. Ez már súrolja a türelem határát lassacskán, ami odafönt folyik. Ne úgy, hogy megkérdezem, belül most milyen? Ideges, nyugodt, milyen a hangulata? Ideges vagyok. Mindenki kétségbe esett. Bocsássa meg, mielőtt elindul, van ideje olvasni, kiolvastam a lapot? Hát a lapot már igen. Akár egy regényt is hozhatott volna ide most, mert annyit kell várni. Valóban. Hogy fogadja ezt az áremelést? Hát... Mondjon véleményt róla. Hát mit mondjak, aztán ennek senki nem örül. A kormánynak ott kell pénzt bajtani, ahol lehet ez a benzinám, ezt meg kell venni. Régóta megvan már az autója? 10 éve. Mennyit szokott tankolni általában? Mennyiért? Tele szoktam, olyan 500. Az mennyi pénz? 500 forint körül, 450-500 forint. És a számításai szerint ez mennyi lesz majd? Hát körülbelül majdnem még egyszer annyi. Tudja majd fizetni? Hát nem, 7000 valahány forint a fizetésem, özvegy vagyok, a lakásrezsi 5000 forint, és marad 1500 forint megélhetésre. De hát az autóval le kell állni? Hát azt hiszem, hogy igen. Mennyit dolgozott érte? Ezért pontosan 38 évet a férjemmel együtt. Hogy legyen egy kis autója. Hogy meg tudjuk ezt venni, igen. Már túl vagyok a mérgelésen, csak azt kérdezem, hogy hol van a határ? Hol az a csillagos ég, ami a plafon? Most már itt az áremelés. Tehát ezt ön sem tudja? Hát azt nem tudom, de ennálam okosabbak se tudják, majd hallom a rádióban, meg a tévében, csak bizonytalankodnak, hogy tudják, hogy lesz valami a felsőbb szinten, de hogy mi lesz, az senki nem tudja, ez ami furcsa. Jellemzően mennyit megy egy hónapban? De jellemzően utóbbi egy évről 1000 kilométer. Havonta? Havonta, igen. Na most a jövőben mennyi lesz ez a szám? Jövőben nem tudom, hogy a fizetésem duplára emelkedik, ugyanígy marad. De nem fog a fizetése duplájára emelkedni, vagy igen? Akkor remélem, hogy a kormány is, meg mindenki ugyanígy fog sorbálni húsért, tejért, szénért, mindenért a kórházba, de mindenki szépen kivárja a sorát, ilyen fegyelmezetten, mint itt, a vezetőink is, és akkor reméljük, majd meggondolják, hogy jó lesz-e így. De mondom, a húsért, a tejért, mindenért így áll a sorba. Ugyanígy a sorba? Pontosan. Nagyon jól tetszik gondolni. Mindenki éppen úgy is ugyanolyan ember, mert ha elmegy nyugdíjba, ő rá se fognak olyan büszkén emlékezni. Akárki elment nyugdíjba vezetőink közül, nem nagyon emlegetik a nevüket, és nem büszkék rájuk bizony. Gondolom, nem mondok újat, azzal hallott már róla, hogy januártól a 6000 forintos biztosítási díjat is kötelezővé tették. Hát igen, 6000 forint biztosítás, akkor még ugye van a zadó, mivel 1600-as autó, nekem 10000 forintért kell fizetni azért az államnak, mert van egy autóm, amiért megdolgoztam egy leadózott pénzből, amiért már egyszer leadóztam, abból az adózott pénzből vettem meg az autómat. Tehát adót pont fizettem a fizetésem után, ugye, ami nettóban megmaradt, adózó pénzből még adózzak az államnak, mert én azért, mert nem a kocsmába hordom, nem szórakozom el, hanem nekem van, aki házat vesz, van, aki nyaralót vesz, van, aki földet vesz, van, aki autót vesz, van, aki elutazza a pénzét. Én nem tudom más, én autózni szeretek. Hát lehet, hogy jobbat is csinál majd ez a kormány, de idáig még semmi jót nem csinál. Nagyon szépen köszönöm. Aztán következett a másnap reggel, péntek reggel, nyugodtan mondhatom, cseppet sem voltak mosolygósak az arcok, tessék figyelni. Megmutassa? Meg tudom mutatni, tele vagyok kenyérre.
mit szól ehhez a demonstrációhoz? Én egyetértek a srácokkal. Hát én rám vonatkozik mindenkire, de hát szerintem ezt meg kéne engedni, hogy kenyeret-tejet átvigyük a gyerekeknek. Hát mindenkire. Én szerintem egyetértek velük különben. Ment a rendőrség és a tűzoltóságról volt szó, a kenyeres, mert újabb pír szerint nem lehet áttekezni. A demonstráció akkor demonstráció, amikor mindenki összetart. Önnek is éppen annyiba kerül a kenyér, a szállítás mi nekünk. Lényegében mi a lakosságnak szeretnénk jobbat, hogy azt a bizonyos kis portékáját ne 200 forintért, ne 400 forintért, hanem továbbra is 200 forintért vigyük el. Ez a lényege az egésznek. A békét mi fenntartjuk mindenképpen rendőrség nélkül is, tehát magyarul átengedünk minden olyan létfontosságú gépkocsit, ami szükséges. De addig nem tudunk változtatni az álláspontunkon, amíg ez a kompromisszum meg nem születik a kormány és a mi képviselőjük között. De feltételezem, hogy önök arra is fel vannak készülve, hogy a rendőrség esetleg megjelenik, hát nem mint partner. Kérem, állunk elébe, nem tudunk mit csinálni, a kenyerünkről van szó. Épp úgy, ahogy azoknak a kenyéréről, akire ezt átruháznánk, ezt a költségeket. Itt egy hölgy azt mondta, ön az előbb itt hallottam a hangját. Igen, hallotta a hangomat, 63 éves nyugdíjas asszony vagyok, aki egyedül 4800 forintból él. Abból fizetek rezsit, mindent. Nagyon jó teszik, jogos és igazuk van, mert a mostani áremelés ez magával fogja hozni a többi áremeléseket, mert a benzin avval küldi ki a kenyeret, a tejet, a lisztet, a cukrot, az ég egy világon mindent. Megkérjük a kormányt, hogy nyitott észre, okos észre gondolkodjon, balsorba döntötték a népet idáig, és gondolkodjanak a jövő generációnak a sorsáról. Hogy ne abba szenvedjenek, mint mi a 40 éve, hogy munka is kérem szépen, 40-42 éves munkaviszony, mert 7-8 ezer forintot keres az ember. Az országnak a jövő sorsára gondolkodjon, hogy ne kerüljön ilyen balsorba, mint idáig. Nem áttekinthető intézkedésnek tartjuk. Ez magával hozza a tej, kenyér, alapvető élelmiszer áraink emelését. Így nem lehet élni a taxisoknak és minden jóérzésű embernek, abba van igaza. Ez a kormány eljátszotta a szerepét, bebizonyosodott, hogy alkalmatlan arra, amit vállalt annak idején. Azt kellene belátni és valahol helyre tenni, hogy az árak lehet, hogy kúsznak föl, ne hasonlítsuk és viszonyítsuk itt. Balanonkénti árak majd 10 dollárral estek nyugaton. Nem hiszem, hogy nekünk a nyugati benzin árakat kell ilyen bérek mellett alkalmazni. Ez nem a mi harcunk, ezt mi azt szeretnénk, hogy az az ember, aki ezt a tévét nézi, vagy aki bennünket lát, hogy úgy érezze, hogy ez ő érte is megy, a 62 forint, azt hiszem, őnek is megfizethetetlen. Vagyis mi úgy érezzük, hogy ez nem a mi ügyünk, mert én még úgy olyan kenyeret nem láttam, ami elsétál az utcán, és nem szállítják. Márpedig ha szállítani kell, akkor az nyilvánvaló később drágábbnak kell, hogy legyen, mert a tej, a kenyér nem sétál, hanem viszik, és ha a gázolaj fölment, a benzin fölment, akkor nyilvánvaló vonzata ez annak az áremelésnek, amit itt most drasztikusan és hogyan mondjam, nem is tudom kifejezni magam, abszurdum, amit csinálnak, és a legújabb híreket, amit mondott a rádió, mit tetszett valami? Hogy a belügyminisztérium be akarja vetni a rendőrséget ellenük. Mi történik ebben az esetben? Ebben az esetben mi továbbra is vállaljuk ezt, amit csináltunk, azért csináltuk, mi bízunk a lakosságban, hogy mellénk áll, teljes mértékben, és én szerintem nem tudom elképzelni, hogy azt a demokráciát, amit eddig hirdettünk, ezt ilyen módon megszegi. Ez a kormány, ez rosszabb, mint a régi kormány volt. Egy pillanat, ön miért vitatkozik? Tessék, le kell jutnom a kezelésre, mert minden hatodik embernek be van kötve a nyaka. Tessék, itt van, ki van vágva. Hát gondolom, hogy ön beengedik. Hát remélem, hogy elengednek. Többi kollégám nevében is értőnek találok, ami a rádióban most elhangzott, hogy a taxis demonstráció. Ezt nem csak mi csináljuk, és nem csak mi értünk, hanem az összlakosságért. Ilyet csinálni, tragédia. Én mondom magának. Ez nem igaz, hogy ezt végig gondolták teljes mértékben, hogy itt ilyesmit megengedtek. Hát ez lehetetlen. Hiszen egy sor következménye lehet. Érdekes módon lesz is. A szomszédos országokban már mindenhol engedik rá az üzemanyagnak az árát, mi meg most emelünk. Nem tudom, hogy gondolkoztak-e minisztereink azon,
hogy ez a pár óra állás, most már ugye reggel 6 óra óta, most már 4-5 órás állás, hogyha ezt kiszámítják, hogy ez mekkora kárt okozott az országnak, akkor lehet, hogy ezzel a benzinárral sem tudják kompenzálni az elkövetkezendő 2 évben a mai 4-5 órának az állását. Ne haragudj, hogy ön most megzavarom, itt a tömeg kérte azt, hogy kérdezzem meg, hogy ebben a pillanatban milyen parancsuk van, mire kell ügyelni, mire kell vigyázni. A parancsokról én nem nyilatkozom, nem is szeretnék erről nyilatkozni. Egyelőre ennyit a rendet tartom fent, tehát az állampolgárok békére, a rendjére felel. Rend van egyébként a rend városban? Rend van, igen. Úgy tudjuk, hogy rend van a városban. Semmi atrocitás nincsen. Most hadd kérdezzem, mint állampolgárt. Tehát nem mint rendőrt a demonstrációról. Hogyan vélekedik? Hadd ne nyilatkozzak erről most itt. Itt most nem szeretnék erről nyilatkozni. Ez volt tehát pénteken reggel. Itt most azt hiszem nyugodtan megköszönhetjük a taxisoknak, egyáltalán a sztrájkban résztvevőknek, hogy engedték, hogy ezek a riportok elkészüljenek, és minden egyes csomóponton biztosított volt az áthaladásuk. Úgyhogy köszönjük szépen. Kérdezem Piti Zoltánt, a vásárstáb vezetőjét, hogy amikor ez a beszélgetés készült ki, 10 óra tájékán már létezett a vásárstáb? Először egy személyes élménnyel szeretném kezdeni. Csütörtök éjjel Budapestről jöttünk haza. Végtelen szerencsénk volt, hogy Budapesten a kolléga tankolt, mert ha útközben meg kellett volna állni üzemanyagért, a hosszú sorok nem tették volna lehetővé, hogy tankoljunk. Ez volt az első élmény, másnap reggel pedig a városban kialakult csomópont, a lebénult forgalom, úgyhogy a rendőrség vezetőjével kapcsolatot fölvéve abban állapodtunk meg, hogy 8:30 találkozunk a közszolgáltató vállalatok képviselőivel. Ebben a pillanatban még nem vásárstábnak neveztük, hanem egy olyan operatív bizottságnak, amely megpróbálja az érdekeket összehangolni. Nem igazságosztásra készültünk. Az látható volt, hogy az új önkormányzatok ebben a vákumhelyzetben még nem kezdték meg a munkájukat, bár a régi tanácsok már nem voltak igazán jogosultak feladataik ellátására, ebből következően a jó emberek tanácsa módjára tevékenykedtünk. Ebben a spontán szerveződésben részt vettek a közlekedés, az energiaszolgáltatás, a posta szakemberei vezetői, természetesen ott volt a rendőrség, ott voltak a tanácsi szakigazgatási szerv felelős irányítói, létrehoztunk egy ügyeleti stábot. A délelőtt, a délután és különösen az este szükségessé is tette ezt a munkát. A munka természetesen csakul volt végezhető, a taxisoknak a képviselőit is, mint az egyik fő erő megjelenítőjét bevonjuk ebbe a bizottsági munkába. Hát naponta 3-4-szer, de éjjel is találkoztunk, próbáltuk az érdekeket összehangolni. Addig tesszük ezt a munkát, ameddig szükséges. Most maradjunk még a pénteknél. Mi volt akkor a legfontosabb a minkének a spontán, hirtelen összeverődött jó szolgálati együttesnek? A legfontosabb feladat az élelmiszer szállítmányoknak a kijuttatása volt a boltokban. Iskolakezdés volt a gyerekeknek a bejuttatása, a termelőüzemeknek a dolgozók eljuttatása, adutajok a bányászatra, vagy más ellátás szervező gazdálkodók tevékenységének a fontosságára. Fontos volt a közállapotoknak a rendezett keretek között tartása, nem a belügyminiszteri megnyilatkozás szerinti beavatkozás, hanem egy olyan értelmes, normális párbeszéd, amivel rendet lehetett tartani, és én úgy érzem, hogy sikerült. Pányi Zoltántól kérdezem, hogy ezen a reggelen, tehát amikor ez a bizonyos első megbeszélés megtörtént, az már tudott volt és eldöntött, hogy csak a mentő, csak a rendőrség és csak a tűzoltóság mehet át? Tehát akkor még aztán nagyon szigorú volt a kordonsor. Igen, reggel eldöntött volt, mint az országban mindenhol, ugye nekünk működött a forró drót a saját taxis telefon hálózatunk, és egységre próbáltunk törekedni az egész országban. Én azt gondolom, hogy nagyon jó volt az, hogy időben megalakult ez az operatív bizottság, és sikerült olyan kompromisszumot kötni, hogy végül is mi is engedtünk a nyomásból, pontosan a város lakossága érdekében, és az ott jelenlévő vállalatvezető kérésének megfelelően nyitottuk egyre jobban ki a blokádot, hisz
tényleg a várost etetni kellett. Dr. Luszti Péter szintúgy keresett aludt, mint mi itt valamennyien az elmúlt napokban. Az a hír, amit itt a riportban is hallottunk, miszerint készenlétbe helyezik a rendőrjelőket, péntekről van szó, hangsúlyozom. Hogyan fogadta ön ezt a értesítést, ezt a hírt akkor, és miként foglalt állást? Meglepetéssel fogadtam. A szó köznapi értelmében, amikor már réges-régen készültségben voltunk, hiszen 6:45-kor már felvettük a kapcsolatot rádió, illetve telefonon a taxisok képviselőjével. 8:00-kor mi már összeültünk és beszéltünk róla, onnan mentünk át a megyei tanácsra. És természetes volt a készültség a szónak abban az értelemben, hogy igyekeztünk normális közterületi rendet, közlekedési rendet fenntartani. Ettől eltérő semmiféle más készültség nem volt, és a mai napig sincsen. Délután 2:00-kor péntekről van szó, sajtótájékoztatót tartottak a megyei tanácson, tehát a válságstáb, most már hadd nevezzük így, amelyre elmentünk, és hát tőlünk is információkat szerettek volna kapni újságírók, akik nyilván jártuk a várost, és hát rendelkezünk új hírekkel, kicseréltük az információkat. Ott egészen meglepődve hallgatta Piti Zoltán és Luszti Péter is azt a bejelentésemet, miszerint pénteken 11:00 magasságában a Zsolnai dombon gújbotokkal felfegyverkezett fiatalokat, időseket láttunk, és ott itt mennek, tessék nézni, most látom a képeket, a kollégámmal oda sietünk, ott látszik a gumiból, most rögtön el fogják tüntetni, azaz csak igen, ott van, katonaruhában. Követik, egy csoport jön még, ha jól emlékszem, igen, itt jönnek. Ezt jeleztem akkor, azon a bizonyos sajtótájékoztatón, és kérdeztem azt, hogy vajon ez összefüggésbe hozható-e a készenléttel. Tessék parancsolni, ott elhatárolta magát ezen a sajtótájékoztatón. Természetesen nem hozzám tartoznak. Különböző vélemények hangzottak el, hogy kik lehetnek. Így első ránézésre az egyenruha szabályos honvédségi egyenruhának látszik, megfelelő felszereléssel. Vannak olyan információk, hogy ez a önkéntesekből verbúválódott nemzetőrség tagjai lehettek esetleg, akik gyakorlatozni mentek. Mindenesetre semmiféle kapcsolat a rendőrség és ezek között a személyek között nincsen. Munkatársaimmal megbeszéltem, hogy utána nézünk, de természetesen pillanatnak fontosabb feladataink vannak. Igen, Bányi Zoltán is látta egyébként őket a Budai Vámnál, ugye? Igen, mi is láttuk a mozgásukat, végül is mi azt gondoltuk akkor, hogy a rendőrség közben. Mi is erre gondoltuk? Mi még jó értelemben is azt gondoltuk, miután az operatív értekezleten abban maradtuk, hogy akkor a feszültség, hogy semmiképpen sem volna szerencsés egyenruhás rendőröknél gumibotot, ilyesmiket látni. Mi is ahogy láttuk, arra gondoltuk, hogy ennek egyik mozzanata az, hogy civilbe, de miután még nem tudtuk, hogy kit kell védeni, a taxisokat a lakosság ellen, vagy a lakosságot a taxisok ellen, ezért mi úgy gondoltuk, hogy ez normálisan működő dolog. Azt hiszem, hogy nem mondok újat azzal sem Piti Zoltánnak, sem Luszti Péternek, hogy ezen a napon egy picit félt a város. Különböző pletykák kaptak szárnyra, nevezetesen kirakatokat zúznak, törnek, majd az éjszakára figyeljük, mert az vízválasztó lehet. Milyen volt ez a nap, ez az éjszaka, szombat reggeli? Feszültebb volt természetesen a szokásosnál, de azt kell mondom, hogy a bűnügyi események számát tekintve a korábbi hetekénél nyugodtabbnak tűnt. Voltak természetesen kisebb-nagyobb atrocitások magával a demonstrációval kapcsolatban is, de a pletykáknak nem volt alapja. Föltételezhető, hogy a bűnözés talán azért is mérséklődött, mert talán ők sem tudtak közlekedni. Ennyit oldásként. A sajtótájékoztatón nem véletlenül kezdtük azzal, hogy kérjük a sajtósoknak az információit, cseréljük ki, mit hallottunk, illetve ha van olyan rémhír, megalapozatlan állítás, akkor ott helyben rögtön meg lehessen válaszolni. Ezt követően fogalmazódott meg az igény. Bármilyen hírt lehet hallani a városban, működnek az ügyeleti szolgálatok, és mielőtt tovább menni és fölpörögni a hangulat, itt tisztázni lehet az állításoknak a tartalmát. Ez nagyon fontos egy ilyen esetben, hogy folyamatos kapcsolattartás legyen. Köszönöm szépen, aztán elkövetkezett az eredményes tárgyalások után a szombat reggel. Meglepődve tapasztaltuk, hogy üres a belváros. Természetesen azért figyelemmel voltunk arra, hogy vajon a körgyűrű, hadd nevezzem, így a külső zárópontok működnek-e, léteznek, élnek-e.
ezért az első helyszínünk, kollégáim már is indítják a riportot, az első helyszínünk az Áper egy laktanya mögötti zárópont, a 6-os Budapest felé vezető szakasza, tessék. Jó reggelt kívánok! Ahogy látom itt most, seki sebe. Egyelőre 9 órakor 15 percig felnyitjuk ezt a blokkádot, addig ki és be lehet ebből az időpontba hajtani. A lakosság ugyanúgy velünk van. Az, hogy ezt a taxisok kezdték el, az egy réteg. De ez nem bennünket érint, én sem magamért állok itt kint, hanem esetlegesen a szomszédomért, a barátomért, akinek semmi közel fuvaroztatókhoz, hanem ez egy közösségi, ez egy nagyobb téma. És azt hiszem, most már láttuk a tévériportot, én tegnap este nagyon főháborodtam rajta, és pont olyan emberektől, akikbe esetleg eddig megbíztunk. És azok állítják azt, hát jöjjenek és győződjenek meg róla, hogy itt a lakosság ugyanúgy kiveszi a részét, mint a fuvaroztatók. A kormány. Elnézést, hogy közvágtam. És nagyon szépen köszönjük ezúton is a lakosság segítségét és támogatását. Itt Pécsi belváros, üres, nyugodt, csendes, mint láthatják. Az akadályok egy időre elhárultak, mint a mi sem történt volna, a város élni kezdte életét. Hely nyugodt, de egy bőségesen volt az utakon, ki a régi, ki az új áron vásárolt benzinnel autózhatott. Azt nem tudtuk, legalábbis csak satszoltuk, becsültük, hogy vajon mennyivel csökkenhetett ezen az életen a gépkocsik szám. Hát annyi biztos, hogy lényegesen ezt lehet is érzékelni. Most éppen a Fürth Sándor úti szakaszt látjuk, a BPK út előtti területet, aztán a Zsolnai dombra érkezünk majd, és onnan a felüljárón. Kávét hozott ki a taxisoknak, az árufuvarozóknak. Hát feltételezem, hogy szolidaritásból. Természetesen ebből úgy érzem, hogy értem is, vagy értünk is a magánautósok kérdés, ugyanezt a dolgot elvégzik, megcsinálják. Úgy érzem, hogy kötelességünk mindannyiunknak, hogy melléjük álljunk. Az egész országban támogatják ezt a megmozdulást. Biztos, hogy támogatják a híreket, állandóan hallgatom, úgy érzem, hogy ez mindenhol így van. Ha több napig kint állnak a taxisok, akkor is segíteni fogják őket? Természetesen, biztos, hogy segíteni fogjuk őket. Na, köszönjük szépen, köszönjük. Látod, a németek is velünk vannak. Szeretnék, hogy az autóbuszokat engedjék át. Hát, gondolom, nem tudom. De hát ugye ki kell tartani a sztrájk mellett, 20 perc múlva átengedünk mindenkit, hogy akkor biztos őket is átengedjük. Ezelőtt nem tudjuk átengedni sajnos őket se, senkit, csak a rendőrséget, a mentőket, a hús, kenyér, tejszállítókat, a szemeteseket és az orvosokat tudjuk csak átengedni. Minden órában nyitunk, 15 percre nyitjuk ki az utat, úgyhogy eddig nem is volt semmi probléma, nem volt itt, mindenki megértette, aki itt volt, úgyhogy... A lakosság támogatását változatlanul bírják? Hogyne, feltétlenül. Hozzák ki a kávét, teát, élelmet hoznak ki, amint tetszik látni. A németek sörrel látnak el minket, úgyhogy minden jó megvan. Folyamatosan kapjuk a kérdéseket. Kérem, a 12777-es telefonszámon tudnak érdeklődni, és hát természetesen várjuk, hogy hívjanak bennünket. Hamarosan megszólalnak majd a mellettem ülő közgazdász és jogász is. Alkotmányjogász is, tőlük is lehet majd kérdezni, és természetesen a válságstáb munkatársaitól, valamint Fányi Zoltántól, a taxisok képviselőjétől. De előtt azonban még egy nagyon rövid kis riport, ma reggeli, 5 órakor készült, tessenek rá figyelni. Az autósok figyelmébe ajánlom különösen, akik esetleg tankolni indulnának. 5 óra múlt néhány perccel. Van egy benzin itt a Pécs-Váradi út is eltöltő állomáson, ha nincs, miből nincs, jöjjenek az autósok, vagy ne jöjjenek? A 92-es jelen pillanatban fogyott el, 98-asból a ma estig még van készletünk, de hát csak abban az esetben, hogyha a tegnapi forgalomnak megfelelő lesz a forgalom. Ez azt jelenti, hogy a régi forgalomnak mint egyharmada a jelenlegi forgalom, vagy még annál is kevesebb. Tehát sokan ne jöjjenek. Hullommentes? Hullommentes az még van, az bőven elég. A tükör oldalon mi a helyzet? A tükör oldalon, hát azt úgy kellene megcsinálni, hogy ők személyesen megmondanák, mert a létszállást azt ők tudják konkrétan. Egész éjszaka talán, ha forgalmaztunk 10.000 forintot, vagy 15-öt, úgyhogy egyszerűen ez, ami van, ez tartottan állapot, mert ezt máshogy meg lehetett volna oldani, nem így, ahogy a taxisok oldották meg szerintem. Ön szerint meddig lesznek ma szolgálatban? Hát mi nekünk most lejár, hála Istennek, úgyhogy a nappalos, egész nap itt lesznek, de benzin nem lesz,
egy 10 óráig maximum. Hát mondjuk még talán lesz, mert van a 92-es, van még 9000 liter, a 86-os mondjuk 10 liter benzinünk van. Sok vagy kevés? Hát az attól függ, hogy milyen forgalom lesz a halottak napja miatt. Hogyha megindulnak az emberek, akkor szerintem kevés lesz. Holnapra már el fog fogyni a benzin. Tehát ma itt a tükör oldalon nem lesz sem 98-as, sem 92-es? Sem normál? Hát délig. A kertvárosi töltőállomáson is takarva már a kutak, legalábbis némelyike. Igen, sajnos a 92-es az elfogyott. 98-asunk az körülbelül délig elegendő, és a normál úgy néz ki, hogy estig, illetve az ólommentes az estig elegendő, de ma estére aztán mindenbe elfogyunk. Tempótás pedig nincs? Nincs, mert a vállalat úgy döntött, hogy csak akkor indítja el a tartálykocsikat, hogyha biztosítva lesz az útvonal oda-vissza. Milyen volt a tegnapi és az éjszakai forgalom? Az a tegnapi forgalom, mikor a gépkocsik elindultak, az majdnem már felét elérte a régi árnak. Éjszaka is egyenként jöttek, szerintem olyan 40%-os a régi árhoz képest. Természetesen felhívtuk az Áfor kutakat is, az Áfor töltőállomásokat, mindenütt van benzin, bőségesen minden 86-os, 92-es, tehát mindenféle benzin, úgyhogy lehet menni tankolni. Zsolt, nem tudom hozzá kíván szólni ehhez. Én sem reklámot szerettem volna csinálni az Áfornak. Annyit közölni a tisztelt vásárlókkal, benzinre, várókkal, az Áfor kutak feltöltése a pécsi központból történik, ez folyamatosan biztosítható. Tehát ha nincs a Shell-nél, akkor az Áfor kutaknál találnak üzemanyagot. Igen, tessék. Reklámot csinálni a blokkádoknak, de természetesen a nap folyamán mindenhol átengedtük az üzemanyag szállító gépjárműveket. Ahhoz, hogy a Shell ilyen messzi távolságról, 100 halombattáról oldja meg a feltöltését, erről úgy gondolom, hogy nem a blokkád tehet, mert a Záfor kutakon egész nap lehetett üzemanyagot rakni, hisz átengedtük a szállítójárműveket. Arra kérem most itt önöket, benneteket, hogy a legfrissebb helyzetet mondjátok el ma reggel itt, ami a Pányit Zoltán, a taxisok részéről, Péter, aztán Piti Zoltán. Tehát a legfrissebb helyzet, én is telefonálok arra kíváncsi, hogy mi a legfrissebb helyzet most a városban. Tehát erre szeretnénk reagálni. Pillanatnyi legfrissebb helyzet a városban, amit én 5 óra 30-as információim vannak, nem csak a városról, hanem a megyéről is. Mint mondtam, már működik a forródrót, mindenhol béke, nyugalom van, az összes városban, Komlón, Szigetváron, Mohácson, Siklóson, Budapesten és Pécsen is úgy működött a blokkád, hogy mindenhol széthúzták a kordonokat, nincsenek megfogások, tehát nincs a zsilipezés. Pontosan azért, hogy a lakosságot ne sújtsuk a mai kegyelet lerovásába, a választásokba, ezeket kellett, hogy biztosítsuk, mi azt tervezzük és azt szeretnénk, hogy addig kell fenntartanunk az ügyeletet, amíg kiadják a közleményt, hogy sikerült megegyezni a kormánnyal. Ha nem sikerül, mi akkor is arra törekszünk, hogy a mai napot mindenképpen a kegyelet jegyében nem fogjuk lezárni, viszont holnap reggelre akkor megpróbáljuk annyira országosan összpontosítani az erőnket, hogy mindannyiunk érdekében tovább folytatjuk a harcot. Köszönöm, Luszti Péter. A legfrissebb helyzet reggel 6 órás állapot szerint megye területén 24 zárópont működik, mintegy 250 gépjármű vesz részt a nem a zárásokban, hiszen a helyzet valóban az, amit a taxisok képviselője elmondott. A forgalom úgy tűnt mindenhol normális és rendezett, atrocitásokról nem kaptunk hírt, azt azért meg kell mondanom, hogy a taxisokhoz nagyon sok esetben spontán módon csatlakozó személyek között elég sok az ittas ember, aki feltétlenül járművel érkezett és azzal is akar távozni, ezek ellen fölépünk. Ha van, csak akkor, ha van. Igen, mai nap vásár lesz a feltételek szerint. Az élelmiszer árosító helye a városi nyitvatartás szerint működnek. A kenyér szaküzletek, bár annak ellenére a hétvégi beszerzés nagyon nagy volt, ennek ellenére nyitva vannak, bárki pótolagosan venni akar, erre módja van. És szeretnék mondani, hogy az egészségügyi ellátás is folyamatos, zavartalan, bármikor igényre vehető a szükségben. Igen, felhívtak bennünket a sütéperi változás, és jelezték, hogy a kinti boltjuk is nyitva van egész jó, tehát lehet kenyeret vásárolni. Kollégámnak azonban volt egy élménye tegnap este, vagy mikor? Igen, tegnap este a komlói taxisok vontak engem körül, és hát az az igazság, hogy nagyon sok tévhit és nézet terjed el a városban.
Nevezetesen azzal kapcsolatban, hogy a kumlói taxisok radikálisabbak, mint esetleg a pécsiek vagy az ország bármely más területén tüntető, sztrájkoló taxisok. Azért szeretném megtudni, hogy ez így van. Igen, tessék. Egyszer kérnék, ha lehet. 030 van alapja az észrevételnek. Tegnap a megyei tanács, a rendőrség és a képviseletek tagjaiból egy csapat kiutazott taxisok közül is Komlóra, fölvettük a kapcsolatot. Talán mára ott is oldódott ez a valóban meglétező feszültség. Köszönöm szépen a friss információkat. Egyébként a nézőktől is várjuk a friss helyzetjelentést, vagy helyzetképet, amire járnak a városba, és esetleg látnak valamit, amiről szeretnének hírt adni itt a pécsieknek, akkor telefonáljanak a 12777-esre, ugye jól mondom a számot. De hogyha kérdésük van, akkor ugyanezen a számon ezt is megtehetik. Most pedig következik egy kis elemzés, ebben is kérem őket vegyenek részt. Először Cseppo Ferenccel kezdeném talán a beszélgetést, és egy tisztázandó kérdés. Mi ez? Ugye mi a három nap alatt a magyar televízióban, a rádióban nagyon sokféle meghatározást hallottunk. Itt Pécsett is. Legyen kedves nekem megmondani, ha ön tudja, mi ez? Egészen pontosan nem hiszem, hogy választ tudok ráadni. Ugyan nálam van sokféle jogszabály, amit elhoztam, de úgy érzem, hogy ennek minősítése elsősorban ma már nem jogi kategória. Tény az, hogy részben ez az állampolgárokat megillető gyülekezési jog hatáskörébe is tartozik, ugyanis békés összejövetel, felvonulás, tüntetés minden magyar állampolgárnak a joga, amely megillető. Az is igaz azonban, hogy amennyiben ilyet szervez egy bármilyen érdekszervezet, ezt előzőleg be kell jelenteni. Az is igaz, hogy ezek gyakorlása nem sértheti másoknak a saját jogát. Ez ami a gyülekezési joggal kapcsolatos. A másik, amit sokszor előhoznak, ez a sztrájkoknak a megemlítése. Fontosnak tartom rögzíteni, hogy minden magyar állampolgárt megillet, és itt most hadd idézzem szó szerint, gazdasági és szociális érdekeinek biztosítására a sztrájk jog. Az is igaz, hogy ezt megelőzően egyeztetési eljárást kell lefolytatni, és amennyiben ilyenre nem kerül sor, ebben az esetben minősíthető jogellenesnek. Igen ám, de a törvény azt is elmondja, hogy amennyiben a szervezőknek fel nem róható okból nem jön létre az egyeztetés, ebben az esetben ez nem jogellenes. Na most én úgy gondolom, és itt meg is általán a jognak a hatása, határa, hogy a fel nem róható oknak majd később lesz vizsgálandó oldala. A kormány véleményem szerint rendkívül súlyos hibát követett el akkor, amikor nem történtek meg az egyeztetések. Ugyanis az alkotmányunk értelmében, az alkotmány 36. paragrafusa azt mondja a kormánynak, hogy feladatának ellátása során együtt kell működnie az érdekelt társadalmi szervekkel. Tény az, hogy az áremelkedésekkel kapcsolatban, hogy ezt mikor, hol kell bejelenteni, nincsenek jogszabályok. De hagyjuk is szerintem éppen ezért a jogot. Én úgy gondolom, hogy lehet, hogy ez spontán akcióként indul, nem minősítsük most. Mára azonban ez egy olyan demonstrációnak, lehet, hogy erős lesz a szóhasználatom, a polgári engedetlenségi mozgalma többi jegyét is magánhordozó akciónak nőtte ki magát, amelyet politikailag kell kezelni. Ebben benne van persze az is, kérem, hogy a nép az 1990-es márciusi választásokon demokráciára, másféle kormányzati módszerekre, a rendszerváltásra adta a voksát. Úgy gondolom, hogy a kormányzat munkájában, és beleértve be az országgyűlés munkáját is, a nép rendkívüli módon csalódott. A helyhatósági választások ennek már komoly jelzéseit adták. Tehát gondolom én, hogy itt nem csupán benzináremelésről van szó, és itt nem csupán, hogy ki milyen jogokat sértett meg, hanem pontosan arról a társadalmi közhangulatról, amely az országot ellepte, és nem akarom én sem ezt túlozni, de amelyet néhány barátom, vagy lányom úgy fogalmazott meg szombaton, hogy úgy érzi magát ebben az időszakban, mint amikor decemberben volt a román forradalom. Igen, köszönöm szépen. Folytatjuk rögtön, csak eszembe jutott egy kérdés, de inkább halasszuk ezt későbbre. Rekete Gábor, közgazdász. Kíváncsi lennék néhány
percben az elemzésére. Nevezetesen arra, amiről hát szintén kevés szó, az sok szó, de mégiscsak kevés szó, talán a gyökerek kereséséről lenne messze. Ez a látványos szakítás a Szovjetunióktól. Vajon idáig vezetett, és hol vezetett még? Egy pillanat, amikor... Hát én úgy gondolom, hogy akkor, amikor az ország népe a politikai és gazdasági rendszerváltás mellett döntött, akkor amellett is döntött, hogy a Szovjetunió szerepe a magyar gazdaságban, vagy a magyar gazdaság kötődése a szovjet gazdasághoz csökkenni fog. Az azonban nyilvánvaló volt a gazdasági szakemberek előtt, hogy a csökkenésnek fokozatosan kell bekövetkeznie, és egy teljes szakítás senkinek sem áll érdekében. A más kérdés az olajhelyzet. Az olajhelyzet picit független ettől, hiszen az olaj a Szovjetunió belső problémáival, az olaj kitermelés csökkenésével és a szovjet belső gazdasági gondokkal is összefügg. És ez előre látható volt. Én a kormány felelősségét abban látom, hogy nem ment elébe ennek az előre látható problémának. Hiszen hallottuk a televízió interjúkból, néhány napos készletekkel dolgoztunk, és ez a múltban működött. De várható volt, hogy most már ez nem fog működni. A nyugati országok, vagy a távol-keleti országok 100-150 napos készletekkel dolgoznak. Ha nekünk erre nincs is most pénzünk, hogy ilyen készletet szerezzünk be, de arra azért mindenképpen van, hiszen külkereskedelmi mérlegünk nem olyan rossz most, hogy nagyobb készleteket szerezhettünk volna be, és nagyobb készletekkel készülhettünk volna fel erre az áremelésre, hiszen ez az áremelés egyébként közgazdaságilag indokolt. Ez nem vitatja senki, azt hiszem. Legfeljebb a mértéke és az előkészítettsége az, ami vitatja. Igen, na most kérdésem az, hogy itt mondjuk maradjunk Pécsiben, Pécsepanyában. Vajon milyen kár okozhatott, vagy lehet egyáltalán becslést adni arról, hogy ez a pénteki munkanapi esés, vagy akár a hétvége, és uram, bocsánat, csak ne így legyen a hétvége nap esetén. Milyen kárt? Mindenki tudja, hogy egy ország gazdasági vagy társadalmi életében az normálistól való eltérés pénzbe kerül, és kárt. Most ez egy normálistól való eltérés. A riportokból is hallhatunk, hogy az utca ember is tudja, hogy ez kárt jelent. Ennek a mértéke természetesen pontosan nem számszerűsíthető, de a kár köre az azért felmérhető. Ugye egy termelés kiesés jelentkezik egy részről azért, mert az emberek nem értek be a munkahelyükre esetek. Két, ez ugye nyereségkiesést okoz annál a vállalatnál, vagy egy nyomást, hogy a vállalat termékeinek az árát növelje majd. A másik az, hogy a szállítási problémák miatt az anyagellátásban, a alkatrészellátásban, a kooperációban gondok okozhat, keletkezhettek. Most a károk mértéke attól is függ, hogy milyen hosszan tart egy ilyen akció. Hiszen egy nap termelés kifejezés az olyan, mint egy munkaszünet. Ha már tovább tart, akkor ez tovább gyűrűzik és szétterjed az ország. És hát a megyében is. Most ahhoz, hogy megítélhessük a mértékét, hát nem tudom pontos számot természetesen mondani, de csak lássuk a, nem is ezt kívánjuk, az ország bruttó nemzeti termék, az a bizonyos GDP termelés egy nap alatt körülbelül 0,3-0,4%-ot termelik az országban, és egy megyében is. Most ha minden leállna, akkor ennyi esnek ki. Hát természetesen minden nem állt le, úgyhogy a mérték az ennél kisebb, de minden esetre országos szinten milliárdokban lehet csak mérni, megyei szinten pedig 100 millióban lehet mérni. Ennél persze van sokkal nagyobb hátránya is ennek az akciónak és kára, ez pedig a külföldi megítélés jelentkezik. Mit is voltál felvőszóval? Tényleg távirati stílusban vannak mérhető károk és nem mérhető károk. Én azt mondom, a nem mérhető károk nagyobbak most, mint a mérhetőek, de a mérhetőek közül néhány konkrét példát. A hazajutás bizonytalansága miatt a szénbánya, gyércbánya nem engedte már péntek délután összeállni a termelőműszakot, a szombat is függő helyzetbe került. Óriási dolog, hogy most mit mondom, vasárnap a hétfői munkakezdésben. A mérhető károk között jelenik meg az, hogy az várakozó hétkocsik árulékén bekövetkezett kár, legyen az élelmiszer, barmfiszállítmány, aminek voltak hatásai.
a mérhető károk között van a tartalékoknak a leépítése, még a régi áron beszerzett tartalék, aminek az utánpótlását már az új áron kell megoldani, nem csak a benzinről beszélek. Ott van az egészségügyi intézmények, föl kellett térképezni, hogy élelmiszerből, gyógyszerből, infúziós készletekből minden rendelkeznek. Ezeknek a utánpótlása is óriási feladat. Bálint Zoltán közben elszújítják körünkből egy telefonhoz, vagy rögtön jön vissza. Addig a kérdés, ami az előbb elmaradt, most jönne talán. Azt hiszem, hogy nem vagyok egyedül ebben a városban, akik arra gondoltak, hogy egy ilyen helyzetben talán a városnak is, mondjuk hát mégis egy megyeszékhely, 180 ezer ember, 170 ezer ember, talán létre kellett volna hozni egy nagyobb erővel működő válságstáb. Kérdezem, hogy vajon most már a mandátummal rendelkező képviselők összeülhettek volna, vagy egyébként az alkotmányos rendje, hogy mit mond? Igen, én nagyon sajnálom, hogy nem ült össze a képviselőtestület, ugyanis tény az, hogy az önkormányzati törvény az különböző szabályokat ír elő, különböző kötelező napirendi pontokat az alakuló ülésre, például a KKJ-t a polgármester megválasztása. Én vélem azt, hogy mivel mandátummal rendelkeznek a város képviselői, akiket nem régiben választottunk meg, kérem, pénteken éjszaka össze kellett volna ülni ők, gyorsan megalakultak volna, és az ahhoz képesti legszükségesebb napirendi pontokat megtárgyalták volna, ami kell. Ezt követően berekeztették volna az alakulóülést, és majd valamikor, amikor tényleg nyugalom lesz, béke lesz, akkor folytatják tovább, és kialakítottak volna egy olyan szűk körű kis tábor, ami a város ügyeit intézi, és ebben az esetben gondolom én, hogy a megyében működő vásárstábbal együttműködve tudtak volna dolgozni. Én ezt nagyon hiányolom, tudom azt, hogy hétfőre összehívták a képviselőtestületet. Délelőtt 9 órára tegyük. Délelőtt 9 órára tegyük. Én sokkal jobbnak tartottam volna, ismételt ugyanannál a problémánál, kérdésnél vagyunk, hogy a jognak az alkalmazása, úgy érzem, hogy ilyen helyzetekben másodlagos legalábbis, amit a pontos jogszabályok írnak. Egy kolléganő már is adja a kérdést, amit azt mondom, hogy először Cseppő Ferenctől kérdezzük, meg nem tudom, ki kérdezi. Az alkotmányjogásztól Varga János Pécs Madács Imre utcai lakos kérdezi, van-e joga a szabad mozgásban akadályozni más embereket a blokkád szervezőinek? Nem hallom a kérdést. Van-e joga a szabad mozgásban akadályozni más embereket a blokkád szervezőinek? Hát a jog ezt nem engedi meg. Tehát a jog azt mondja, hogy az ilyenfajta szerveződéseket mások jogainak tiszteletben tartásával kell végezni, tehát a jog nem engedi meg, ennyi a válaszom. Köszönjük szépen, nagyon fontosnak tartom, mielőtt a többi reakciót elmondanánk, Pányi Zoli visszajött a telefon, nem tudom, kivel beszéltél, rossz hír, jó hír, csak ennyit mondj. Jó hír, mind a kettő jó hír. Az egyik az, hogy megint ugye információ hiányában elterjedt a pletyka, hogy Baján blokád van, és ő miután Pest elkezdett bontani, ők pedig keményítenek, a hír nem igaz. Ugyanúgy működött tegnap is, éjjel is, mint a többi Pécs, bármelyik város. Ma ugyanúgy működik, mint ahogy mi működünk. A másik nagyon jó hír, hogy előrehozták az egyeztető értekezlet időpontját 9 órára, ül le a kormány és a szállítóképviselő is erről 11 órakor szeretnének tájékoztatót adni. Ez mindenkinek megnyugvás, a lakosságnak is, meg nekünk is kint az utcától. Mielőtt Lusztik Pétertől kérdeznék, egy véleményt kaptunk, illetve az észrevét nem tudom, hogy nevezzem, ezt el kell mondanom, Nyaka László főhadnagytól az Áper 1 laktanyából. Ő azt jelezte, hogy az Áper 1 laktanya hivatásos állománya volt látható a képsorokon, szolgálattételre vonultak gyalogosan a laktanyába. A szatyorban pedig nem gumibot volt, jegyezte meg Nyaka László. Most pedig Lusztik Péter. Éjszaka fél egykor hangzott el az országos rendőrfőkapitány szájából, hogy amennyiben ma reggelre a taxisok nem tesznek járhatóvá, ugye ha jól tudom, egy sávot végig az országban, akkor a készenlétet elrendeli valamennyi megyében, tehát országos helyzetről van szó. Valóban így van-e, ez a parancs megvan-e? Tehát ebben a pillanatban mi a rendőrség állásfoglalása? A rendőrség természetesen jogszabályok által szigorúan centralizált és centralizáltan vezetett egység. Tehát az országos rendőrfőkapitánynak az utasítása
élés létezik, Paranyában nem volt rá idézőjelbetéve szükségünk, hiszen a tegnap esti megbeszélés során, anélkül, hogy ismertük volna az ORFK vezetőjének állásfoglalását, ugyanezt az állásfoglalást alakítottuk ki közösen a taxisok képviselőjével. Baranyában tegnap este 21 órától ez a rend van életben, és én remélem, hogy a megállapodásig ez fennmarad, utána pedig remélem, hogy lényegesen könnyebbé válik a helyzetünk. Újabb kérdésére vélemény kaptuk telefonon, hozzák közben sorba kérdéseket, a véleményeket, tessék kollégám, hogy mondja. Igen, egy magát megnevezni nem óhajtó autós telefonált. A taxisoknak már abba kellett volna hagyni a blokkádot, hiszen a pesti vezetők megegyeztek és fel is kérték őket. Ez már egy erőszakos cselekmény, sok ember mozgásszabadságát korlátozzák. Nem is alkalmasak arra, hogy teljes egészében átlássák a problémát. Többet árt az ország hírnevének, nemzetközi kapcsolatainak a blokkád további fenntartása, ahelyett, hogy együtt működnének a kormánnyal és saját vezetésükkel. És még egy kedves nézői vélemény, vagyis nem kedves, véleménye szerint közönséges utonállás, banditizmus, ami most folyik, nem így kell a demonstrációt csinálni, állítja Mátyás Zoltán Kertvárosban. Kezemben egy nagyon hosszú fax. Tegnap este érkezett egy felhívás a zolosztányi demonstráció résztvevőjét, nem tudom, hogy a pécsi taxisok ezt tudják, ismerik-e, az ország lakosságához. Ez szerintenek nagyon röviden a tartalma, hogy a kormány a benzin áremeléséről hozott meggondolatlan és az egész társadalmat sújtó döntésével és emiatt a fuvarozók kezdeményezésére megkezdett országos tömegdemonstráció kapcsán tanúsított magatartásával bebizonyította, hogy az ország irányítására, válságkezelésére alkalmatlan. Mi a demonstráció résztvevői, fuvarozók, taxisok, oroszlányi lakosok követeljük, hogy a kormány azonnal cselekedjék a köztársasági elnök felhívásának megfelelően, mindenek előtt azonnal függesse fel a benzin áremeléséről hozott határozatát. Kérjük, hogy az ország lakossága aláírásával támogassa követelésünket, egyúttal felhívással fordulunk a demonstráció résztvevőihez, hogy szervezzék meg az országos aláírásgyűjtést. Tehát elindult egy országos aláírásgyűjtő akció, ami itt Pécsett is alá lehet írni, és el lehet majd továbbítani. Természetesen a köztársasági elnök felhívása is, nyilatkozata is itt szerepel, ugye ezen a faxon, tessék. Megint téves információ, nincs blokkád pillanatilag az országban. Figyelő pontok vannak, az élet normális, minden működik, tehát nincs blokkád. Ez az egyik észrevétel. Másik, én maximálisan egyetértek avval, hogy a taxis társadalom nem alkalmas arra, hogy az egész ország érdekeit szem előtt tartva demonstrációkat rendezzen. De kérdem én, hogy a kormány alkalmas-e arra akkor, hogy ilyen áremelkedési kihirdetéseket utána olyan közlemények közzétételére, amiket hallottunk, hogy a csütörtökön magyarázkodás, meg minden, az megalapozott? Köszönöm ennyi. Tessék, van még egy nagyon rövid. Igen, van még egy nagyon rövid. Az egy oldal, csak ebből csinálunk egy rövid. A termelőszövetkezet és társulási dolgozók szakszervezete 78-80 ezer ember érdekét és nézetét képviseli. Az elnökük Hajas András úrtól kapott információk szerint a szakszervezeti tagok egyetértenek a taxisok tiltakozó akciójával, amely már az ország valamennyi munkavállalójának ügyévé nőtte ki magát. Az egyetlen értést túlhaladva a demonstráció súlyos politikai tartalmi nézetkülönbségek hordozójává is lett. Természetesen a mezőgazdaságot is érinti valamilyen módon ez a megmozdulás. Az asztályos év, a rendkívüli gazdasági nehézségek és ez a mostani megmozdulás, ezek közös hatására a jövő évi kenyér is veszélybe kerülhet, mert nem lesz pénz az üzemanyagra. Mi több, az őszi takarítás és a betakarítási munka is akadozni fog. Nem lesz miből finanszírozni a mezőgazdasági üzemek benzinigényét sem. Azt hiszem, hogy itt elegendő is a felolvasás. Nem tudom, mit szól ehhez a közgazdás. Így igaz, van olyan gond, a mezőgazdaság is küzdik ilyen gondokkal, és minden ami áremelés hova rontja a mezőgazdaság helyzetét. Ennek ellenére azt hiszem, hogy nem szabad a világpiaci átosztásokat kívülre kezdenünk, mert az csak rossz gazdasági döntésekhez vezetne. Igen, köszönöm szépen. Pedig mit kívánsz még elmondani? Hát én négy nagyon rövid mondatot. Az egyik az, hogy véleményem szerint ma meg kell egyezni. Akár ideiglenes jelleggel is, de a tárgyalóasztalnál lévő feleknek egyességre kell jutni, és szerintem vissza kell, hogy álljon ma az országban normálisan. Ez az egyik. A politikai tanulságot illetően pedig az, hogy a parlamenton kívüli erőkkel, a különböző érdekképviseleti szervekkel ki kell alakítani a kormánynak azokat a egyeztetési eljárásokat,
amelyek után nem következhet-e sem ilyen, sem ennél esetleg könnyebben kezelhető probléma. A harmadik az, hogy a helyi önkormányzatok is tanuljanak mindezekből, hiszen helyben is várhatóak majd olyan döntések, amelyek esetleg nem biztos, hogy találkoznak az állampolgárok különböző érdekcsoportjainak üdvözlésével. A negyedik pedig, ami mindannyiunkra vonatkozik, mind a kormányzatra, mind a vezető politikusokra, mind pedig a népre. Szóval a demokráciát tényleg meg kell tanulni. Ezt régen is mondtuk, nem kellett, nem tudtuk gyakorolni, most vannak játékszabályok. Ezeket be kell tartani, és úgy érzem, hogy akkor, és csak együtt tudunk abban a bizonyos Európa házban. És parancsolj, Reketje Gábor. Még egy szót szeretnék mondani. Én nagyon bízom abban, hogy ez az egész akció, ez egy komoly jelzés a kormánynak, a mindenkori kormánynak, hogy ilyen fontos döntéseket csak nagyon jól előkészítve szabad bevezetni. És nagyon remélem, hogy több ilyen akcióra a közeljövőben nem kerül sor, hiszen ez rendkívüli módon rontja az ország külső megítélését. Ami nagyon, nagyon rossz, nagyon sok kedvezőtlen hatással járhat. Rontja az úgynevezett politikai kockázat, romlás, amiatt rontja a hitelfelvételi lehetőségeket, rontja a külföldi tőke ide vonzásának lehetőségeit. Az úgy egyébként is óvatos külföldi tőke még jobban várakozó álláspontra helyezkedik. Úgyhogy ilyen akciók rontják az ország megítélését, ugyanakkor nagyon azt hiszem fontos jelzést ad a kormánynak, hogy a döntése jól előkészítve és jól indokolva, megalapozva hozna meg. Kedves vendégeink, egy percünk van, tehát egyetlen egy perces műsor zárás van, tessék Kis Zoltán, de ebből 15 másodperc. A záró gondolatok között a közigazgatás működését, az országos és a helyi önkormányzatok kapcsolattartásának a nehézségeit elemezni szükséges. Nem volt információadás, nem terhelték a nőket. A másik, amit szeretnék elmondani, ma a közlekedés biztosított, a operatív bizottság kész arra megegyezés esetén a záróponton szervezett módon levonulhassanak, ha nem jönne létre megegyezés, a holnapi felkészülés a feladat. Köszönöm szépen, akarsz valamit mondani, Zoli? Nem, én ezt nem tudom elolvasni, én majd a zárszóra szeretném. Újabb rejtény fejt meg a kolléganőm, ha meg tudták fejteni nagyon gyorsan. Igen, az információ szerint tegnap az önkormányzat összeült, a Fidesz is megjelent, 11-en voltak ott, a 12. Páva Zsolt Ausztriában van. A taxisoknak szól a felhívás, kérem segítség, hogy Páva Zsolt haza tudjon érni. Kedves nézőink, kedves vendégeink, köszönöm szépen a megjelenést, önöknek a figyelmet. Műsoridőnk lejárt, 50-60, már túl is léptük fél percet. Szeretnénk megköszönni a Magyar Műsorszóró Vállalat pécsi vezetőinek, az adóállomás dolgozóinak, hogy itt lehettünk, hiszen csak rajtuk át és tőlük függött az, hogy ez a mai műsor élőadásban hát bonyolódott. Munkatársaim nevében is azt kívánom, hogy 9 óráig, 1 óra múlva, hogy összül az egyeztető érdekegyeztető tanács, 9 óráig egy picit izguljunk, nyugodtan izguljunk, hisszük, reméljük, hogy eredményesek lesznek a tárgyalások, és ez a hétvége már a taxisoknak, valamennyiünknek békés és kellemes lesz. Viszont látásra, egy hét múlva.